orientálódnak, ez a jó az egészben. Nem tudom, miért kíváncsiak erre az emberek, tehát nem tudom, hogy kinek forgatok, vagy kinek nem, de felháborító, bazd meg. Jobbnál jobb zenekarok vannak, és egy ilyen kis köcsög, ilyen 10 éves zenekarra buktok, mert a média ezt nyomja, és szarházi dolognak tartom azt, hogy többek között 10-15 éve az emberek erre készülnek, tanulnak a hangszeren játszani, és akkor egy ilyen köcsög zenekar, és imádom, tehát ezzel nincs semmi baj, és akkor erre bukik a média, tehát halálosan, halálgagyi, tehát... Neked a No Thanks-el van bajod, vagy azzal a PR gépezettel, ami a No Thanks-ből zenekart készít? A PR gépezettel van bajom. Ez az egésszel, bazd meg, arról van problémám, vagy attól vagyok kész, hogy az emberek erre több 10 éven keresztül gyakorolnak, készülnek és csinálják az egészet, és azt nem féltékenységből mondom, mert ez tényleg nálam, ez már tényleg nem jelentkezhet féltékenységképp. És a média erre bukik, egy szarházi köcsög média, érted? Az egész egy ilyen bulvár, ilyen geci szarházi dolog. De nekem ez a problémám.